Ha a választók megtisztelnek bennünket a bizalmukkal, az új testület megalakulása után az első feladatok között lesz, hogy felállítjuk a városőrséget, ami azt jelenti, hogy kutyás járőrökkel fogjuk garantálni a rendet a városközpontban és a Krakóban is. Növeljük a mezőőrség létszámát, felszerelésének a minőségét javítjuk, és megszüntetjük a fa és a terménylopásokat. Így újra megindulhat az újtelepi városrészben az önfenntartás, gazdálkodás. Körzetemben pályázati lehetőségek bevonásával, a Jobbik szakértőivel megoldjuk a csapadékvíz elvezetésének problémáját a kritikus helyeken. A mentő nem fog többé elakadni Alatkán a rossz utak miatt. Az utakat megcsináljuk, közmunkásokkal rendbe tartatjuk télen és nyáron. Az újtelepi városrészen a járdák, utak állapotát rendbe tesszük, hogy az ott élők biztonságosan közlekedhessenek. A Jobbik országos vezetésének segítségével valódi munkahelyeket teremtünk Hevesen, mert ha munka van, minden van. Munkahelyteremtési programunk eredményeként visszahozzuk városunkba a Hevesről elvándorolt fiatalokat. Visszahozzuk a fiatalokat és felvilágoztatjuk Heves városát. A Jobbik országos vezetésének segítségével a kétes látványberuházásokat szakértőgárdával átvilágítatjuk, és a felelősöket törvényes úton elszámoltatjuk. A Jobbik szakértőinek és külügyi kapcsolatainak segítségével ki fogjuk aknázni a hevesi termálvízben rejlő lehetőségeket. Az elmúlt években óriási mértékben nőtt a kábítószerfogyasztás és terjesztés városunkban. Ezt október 12-e után az újonnan felállítandó városőrség és a rendőrség segítségével közösen együttműködve fel fogjuk számolni. Ez mind csak akkor valósulhat meg, ha október 12-én Kis Tamás polgármester jelöltet és csapatát támogatják. Számítunk Önökre október 12-én. Keressék a Jobbik jelöltjeit, képviselőit a körzetekben, szavazzanak rájuk, és ezzel el tudjuk érni azt a biztonságot, rendet, amit szeretnének Önök, amit elképzelnek Hevesen.